Max. Ez a... Jönnek ilyen, így van az öreg című, milyen? Jó, jöjjenek. Csak a hullazéken. Csak a hullazéken. Jó. Nem, nekem ezt jelent. Felmentem csőt, rám. Más nem. Hopp, de ne menj hátra. Meg, hogy kell neked. Nem merünk. Apa, számítógépre a hangszóró vissza van rakva? Számítógépre a hangszóró? Számítógépre visszarakva, vissza van már rakva a hangszóró? Táncoljál, drágám! Gyere, mi a baj, Bogár? Mi a baj? Táncolj, Jani! Ne szaladgálj, ne lehessen! Jóra! Jóra! Találkoztam, mikor a haverunkkal. Zsanyval. Nem elviccel végre, így most nem! Én csak emlékszem még rám. Jani! Ahogy csak a Még. Igen. A töltsi már meg cigit. Az a hónaszőr csombék. Kicsi az úgyis megy. Merül. Mi az a hosszabbítót? Nem fogom. Elmondja Nem, meg. csak merül. Csak a hullazék.